Die Hard, tök jó. Igen. Van kedvetek megduplázni az élvezetet? Mit vettél ki? Die Hard 2. Joey, ez megint a Die Hard 1. Ó, megnézzük újra, és akkor ez a Die Hard 2. Joey, most néztük meg. És? Tök jó lesz újra megnézni, igen? Die Hard! Te nem mondtad, hogy Die Hard. Jól érzed magad? Jól, de terveim vannak. Joe McClanenek is voltak tervei. Nem csak szeretnék elmenni innen, mielőtt Joey begerjed, és mindenki tetűnek kezd hívni. Mi a francról beszélsz, tetű? Mi történt? Én nem tudom. Elaludtunk. Ez minden. Igen, ez. Na jó, akkor jobb, ha megyek. Igen, aztán az lesz a legjobb. Igen. Jó van, majd később dumálunk. Oké, de nem erről. Nem? Soha. Szóval... Szia. Érintés nincs. Szia. Csak visszahoztam a kazettát. Figyelj, Rossz, nézd, beszélnünk kéne arról, ami történt. Nem kéne. De igen. Figyelj, az volt életem legjobb alvása. Fogalmam sincs, hogy miről beszélsz. Gyerünk, ismerd el, ilyen jót még nem aludtál. Volt már jobb is. Igen? Mikor? Jól van, ez volt a legjobb alvásom. Ugye? Kimondtam, oké? De ezzel vége, Joey. Újra akarom csinálni. Többé nem csináljuk. Miért nem? Azért, mert ciki. Jól van. Kérsz valamit inni? Igen, mit van itthon? Meleg tej és multivitamin. Elárulom, ez a zsűrizés elszívta az erőmet. Igen? Igen. Arra gondolta, felmegyek a lakásba és szundítok egyet a kanapén. Mi közöm hozzá? Semmi között hozzá, csak úgy... Mondtam, hogy ott leszek. Jó volt. Olyan nekem is. Rossz, mit keresel a kanapémon? Apám! Elnézést.